A csend néha hangosabb, mint egy atomrobbanás. Ilyen a test és a lélek összekapcsolódás. Néha az élet nehéznek tűnik és érthetetlen minden, de tudnod kell, hogy a sötétség nélkül a fény sincsen. Minden egyes kihívás és küzdelem egy újabb tanulmány. A leszületés egy iskola, a lélek rögös útján. Rajtad áll, hogy miként éled a mostot, kijavítod, amit a lelked múltkor elrontott. Tanulsz-e majd belőle, vagy újra lerombolod? Erősnek kell lenned, hisz ez az élet célod. Igazából bármit tesz a test és az elme, az mindig a lelkednek egy újabb lecke. Ne bánkolj túl sokat, ha valami rossz történik, mert minden pillanatban a fejlődésed rejlik. Fogadd el azt is, ha valami megbénít, ne félj, ha bármi negatívan érint, mert a végén a szeretet és hit téged is megtérít. A lelked lehet egyszerre több helyen és időben, mink számára lehetetlen semmi ilyen téren. Hidd el, minden lélek feladattal érkezik, s minden küldetés egy egészben létezik. Engedd el a múltat, mert abból nem virágzik semmi. Ne gondolj a jövőre, mert abból nem fogsz erőt venni. Éld meg a jelen teljes odaadással, békén meg önmagaddal és az egész világgal. Seres, bíz, és higgy a legmagasabb szinten, hisz értelmet és teljességet csak így nyerhet minden. Te azért vagy itt, és most ebben a testben, hogy legyőzd az összes akadályt szeretettel és hittel. Én tudom, hogy képes vagy rá, hiszen már bizonyítottál, nem csak fizikálisan, de lelki téren is gyógyultál. Sok kérdés lesz még, és meg annyi rejtett válasz. Úszol az árral szemben, vagy sodródsz benne,